I think these two games shows that our team. Az eddigi két meccsünk a középszakaszban nagyon tanulságos volt, megmutatta, hogy fejben is erős csapatunk van, illetve védekezésben és támadásban is jó úton haladunk. A csapatjáték mindkétszer jól működött, így továbbra is legalább ezen a szinten kell játszanunk, természetesen már a soron következő mérkőzésen is. We have a chance to win. I think we have to. Szerintem jó esélyünk van a győzelemre Kaposváron, biztos, hogy teljesen más, sokkal eredményesebb játékot játszunk majd, mint legutóbbi kaposvári látogatásunk alkalmával. Sokkal agresszívebben fogunk védekezni, és a támadásaink gyorsasága is jobb most, mint akkor volt, így szerintem minden okunk megvan hinni a győzelemben. I definitely think we'll have a good chance of winning. Last game, Dunn, point guard, had a very good game against us. A legutóbbi meccsen Dunn nagyon jó napot fogott ki a kaposvári csapatból, őt mindenképpen semlegesítenünk kell, ki kell szorítani a játékból. Swanston triplái is veszélyesek, rá is kiemelt figyelmet fordítunk majd. Well, personally, I like making good plays for everybody. Irányítóként én mindig arra törekszem, hogy a lehető legjobb labdákkal szolgáljam ki a csapattársaimat. Az Albában nagyon sok atletikus játékos van, akikkel a látványos figurákat, alley-upokat, zsákolásokat meg lehet játszani. Természetes, hogy igyekszünk úgy játszani, olyan pontokat szerezni, mely a szurkolóink számára is látványosak. A győzelmek mellett ezekkel a kosarakkal a szurkolóinkat szeretnénk kiszolgálni. It's a good thing.